Engem a jó szándék vezérelt. Én tényleg nem bántottam senkit. Az, hogy olyan nézeteket hirdettem, amik alapján mások bántatnak embereket, az nagyon szomorú. Teljesen oké volt nálunk az iskolában Zikheil így köszönni. Ez teljesen része volt a mindennapjainknak. Gimis koromban jobban belekerültem ebbe az egészbe, tehát hogy akkor kezdtem el akkor kezdődött a harcos pulcsi, harcos póló. Történelmet szerető felsős iskolásként, ez volt ennek az egésznek a kinézete, hogy ezek a nagy felvonulások, meg azért nagyon jól néznek ki ezek az uniformisok, és ez így abszolút be tudja rántani az embert. Ehhez a társuló elvek azok így később jöttek be. Ugye 2006-nak már utána voltunk, gazdasági válság van, nem jó a helyzet, az ember úgy látja a családjába is, hogy nem frankók a dolgok. Ugye alapból a válsághelyzetben szélsőségek megerősödnek, ezek tudjuk, történelmi óráról is mindenkinek rémlik, meg amúgy is így van. Szóval innentől fogva eléggé, hogyha úgy nézzük, akkor egyenes volt az út. Nagyon sok embert nem az vonz ebbe bele, hogy akkor ő gyűlöli a zsidókat, gyűlöli a cigányokat, hanem az, hogy valaminek a részese legyen, amivel tudunk javítani a közös dolgainkon. Megölni én nem akartam volna ezeket az embereket. Csak egyszerűen ne legyenek itt. Miért a zsidó van ott, hogyha magyar is lehetne? Kemény zsidó és cigány ellenesség. Másrészt az, hogy nem az egyén a fontos, hanem a kollektíva. Mindjárt itt lesz majd a bárka. Kedvenc kis törzshelyen volt annó, és itt például rengeteg skinhead lógott, és nagyon jól el voltunk, nagyon szerettem őket. Ezt el kell ismerni, hogy rend volt, de azért voltak elég csúnya dolgok. Mi az Istenért hozzá valaki egy tézert, hogyha nem, meg miért hordja magára a boxert, hogyha nem konkrétan a balhét keresi. Ez nekem már akkor sem volt nagyon kenyerem. – 19 éves voltam, amikor befejeztem a gimnáziumot, mert 5 évesben voltam. És amikor bejöttem egyetemre, akkor az első szemeszterben még hordtam a harcos pulcsit, a másodikban már vállalhatatlan volt nekem. A távlatok, hogy kinyílnak az ember előtt, új benyomások, új ingerek érik. Mondjuk ott van a felső szomszédom, zsidó, megjárta Auschwitzot, és őket konkrétan a gázkamra elől rángatták ki. Ezekkel a szomszédokkal például minden húsvétkor jártunk fel hozzájuk locsolkodni. És hát ők ezt nyilván nem keresztény ünnepnek fogták fel, meg ilyesmi, hanem a locsolkodás egy magyar tradíció, ők magyarok, tehát akkor lehet náluk locsolkodni. Ez volt a szor 1. Szor 2, az pedig a párbeszéd. Hát volt egy ilyen Republic nevezetű játék, ez egy ilyen szocioszimulátor, pártok vannak, politikai élet van, választások vannak, ilyesmi, és ott volt egy szegedi történelemtanár, akivel játszottunk egy olyat, hogy te olvassál valamit, én elolvasok valamit. Egy-egy cikket, egy-egy fejezetet valami könyvből, meg ilyesmi, azokat így elolvassunk kölcsönösen. A kollektivizmustól valahogy is sikerült elszakadnom, hogy sorolhatóak emberek csoportba, de nem azt teszi őket emberré, hanem azt, hogy emberek. És egy megértés kialakult bennem értelemszerűen. Az embernek nem mondania kell, hogy megbánt valamit, hanem úgy cselekednie, hogy ha tett rosszat, akkor ezt meg helyre hozzá. Mondjuk ebben nem változtam, hogy képviselem azokat a dolgokat, amiben hiszek, de azt hiszem, hogy ez már sokkal konstruktívabb az, amiben most hiszek. Tehát, hogy én mondjuk most civilkedek, a Natívban vagyok benne, és azért is mentem többek között tanárnak, hogy sokkal többet tudok tenni a társadalomért.